Kőkemény összecsapásra volt kilátás május 7-én, a Pest megyei első osztály 27. fordulójában, amelyben a DMTK a Duna Varsány vendége volt. A hazaiak egyre jobb formába lendültek a bajnokság hajrájához érve, és a dobogó harmadik fokáért harcolnak a Vecséssel, valamint a Viatorbágyjal. Azonban az ötödik helyről már csak óriási balszerencsével tudnak lecsúszni. A Haraszti a győzelembe igyekszik menekülni, hiszen a főrivális gödölősen hibázik az utóbbi meccseken, így minden 90 perc egy kötelező győzelmet jelent. A két csapat az utóbbi időben mindig szoros meccseket játszott egymással, és most is beleadott apait, anyait mindkét gárda. Az ötödik percben Novák tartotta meg a labdát a félpályánál, majd kipöccintette a bal oldalra Eszlátyinak, akinek volt ideje felnézni, de a Simonnak szánt beadása mégis pontatlanra sikerült. Hetedik perc, Kovács László szabadrúgását csúsztatta meg Novák, sajnos egyenesen Kovács Tamás kezébe. A 21. percben Kovács adta el a labdát a saját tér felén, amiből azonnal támadásba lendültek a hazaiak. Borsos mehetett a kapu irányába, és a 16-os vonalát épp hogy átlépte, amikor Tóth Ferenc elkésett becsúszása következtében a földre került. A játékvezető nem is várta meg a befejezést, azonnal büntetőt ítélt. A szurkolók örömét Palásti óriási védéssel csitította. A kapus esélyt sem hagyott Győre számára. Három perccel később Eszlátyi ívelt középre egy szabadrúgásból, és Kovácsnak igencsak meg kellett nyúlnia a hosszú oldalon, hogy szögletre tudjon menteni. Bő fél óra után ismét Novák indította Eszlátyit, aki a kirondó kapus mellett elpöckölte labdát, majd a földre került. Itt látjuk még egyszer, balal elrúgta a labdát, és itt lehetett a kontakt, de ebből a szögből sajnos nem látszik. Minden esetre Kovács kapus nemigen reklamált, így feltételezhetően elérte Eszlátyi lábát. A büntetőt Simon értékesítette, amivel a DMTK megszerezte a vezetést. Két perccel később Borsos cselezett visszafelé az alapvonalról, majd egy gyenge lövéssel tesztelte Palástit. A 36. perc Bihari ugratta ki magot, és mielőtt Vitányi keresztezhetett volna, még lőni tudott, de Palásti megint hatalmasat védett. A 38. perc újabb Haraszti szabadrúgás, most Kovács adott be, Tóth fejelt, majd a hazai portás is bemutatott egy óriási bravúrt. A második félidő 56. percében Tóth György robogott át a felezőn, majd Eszlátyit vonta be a játékba. A támadó kissé kisodródva lőtt kapura, és a megpattanó lövése kis hián megtréfált a Kovács kapust, aki nem ismerte fogni a labdát. Egy órához közeledve egy szabadrúgás után kifejett labdáért Vitányi küzdött Biharival, aki a játékvezető szerint szándékosan ütött hátra, ezért megkapta a második sárga lapját, és így a pirosat is. Bihari láthatóan eltalálta az ellenfelét, de a szándékosság talán megkérdőjelezhető. Az emberelőny Eszlátyi, Kovács és Simon jóvoltából hamar góllá érett, azonban az asszisztens lest jelzett, így maradt a 0-1. A 76. perc. A hazaiak foggal körömmel küzdöttek, de tovább is fogyatkoztak, miután Vastag is begyűjtötte a második sárgáért járó pirosat. Tény, hogy eltalálta Horvátot, és talán kézzel is labdához ért, de nem tudni Baranyai játékvezető, melyiket értékelte lappal. A Haraszti ezután már könnyebb helyzetben volt, hiszen a Varsány 9 emberrel is felvállalta, hogy legalább egy pontot szerezzen, így a DMTK-nak szinte csak kontrákra kellett építenie, azonban a befejezésben minden esetben hiba csúszott. A sok szabálytalanságtól eltekintve harcos, kiki meccset láthattak a nézők, és a bajnokság egyik legnehezebb győzelmét szerezte meg a DMTK, amelyben kimagaslóan jól teljesített Palásti Dávid, aki büntetőt és több veszélyes helyzetet hárított.
Igazából vegyesek az érzelmek, azt gondolom ez nem volt a mai egy igazán jó játék, de megmutatta a csapat, hogy milyen ereje van. De azt gondolom, hogy gyenge játékkal is lehet nyerni. Az első 20 perc nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna. Utána azt gondolom, hogy visszajöttünk a meccsbe, és próbáltuk kontrálni a játékot, meg is szereztük a vezetést. A második fél időben viszont a kiállítás után szerintem megzavarodtunk, sőt a másik kiállításnál is, és ugye 8 emberrel volt az ellenfél, valahogy nem tudtuk felvenni ezt a ritmust, és én azt gondolom, hogy inkább itt a harc mutatta meg azt, hogy milyen erősek vagyunk, de a játék az most már nem sikerült, de azt gondolom van ilyen is, úgyhogy megyünk tovább, és harcolunk azért, hogy megnyerjük a bajnokságot, és van hátra még 3 mérkőzés.